Utána elmentünk mozizni. Te mit csináltál tegnap este? Tegnap egy nagyon érdekes könyvet olvastam, arról szólt... Uncsi, csinálsz te valami mást a könyveken kívül is? Igen, kémia órára is járok. Igen, neked sürgősen szükséged van egy másik hobbira. Ó, szia Alice! Hello. Tűnj el tőlünk! Én nem beszélek veled, én Alice-szel beszélek. Ne legyenek már konfliktusok, még mindig én vagyok az osztályelnök, és én vagyok felelős mindenért. Semmi konfliktus, csak egy jó beszélgetés. Ó, milyen finomság. Kérhetek belőle egy keveset? Igen, persze. Nincs semmi más a szatyorban? Kár. Hé, ez nem a tiéd. Tedd szépen vissza. Személyesen Alice adott engedélyt. Ha nem tetszik neki valami, akkor mondja el. Ez remek. Gyerünk, Luna. Alice, miért nem mondtál nekik semmit? Csak nem szeretnék konfliktust Leonával. Muszáj kiállnod magadért, különben mindenki ki fog használni téged. Átgondolom a szavaidat. Luna, segíts magadon. Szerintem igazságtalan volt elvenni Alice-től az ételt. Azt mondta, hogy őt nem érdekli. Rá volt írva az arcára, hogy nem szeretné odaadni. Nem vetted észre? Észrevettem, de mi ez nekem? Emlékezz, a hülyék mindig adnak enni a vagány srácoknak. Ez a természet törvénye. Jó vagánynak lenni. Hát, mit gondolsz? Igen, megéri. Sziasztok, csajok. Hello. Hello. Röviden, tegnap este hajnali 2-ig filmeztem, és nem csináltam meg a kémiát. Alice, segítesz? Segítesz? Igen, persze, teljesítem a feladatot. Alice, te egy igazi barát vagy, nagyon szépen köszi. Alice, nem kell megírnod Géja háziját. Én mindig segítek Géjának. Tanulj meg végre nemet mondani. Ő nem írta meg a háziját, és te szenved. Igazad van, muszáj reformálnom magam. Azonnal el is kezdem. Ez a hozzáállás. Most akkor menj és mondd el Géjának, hogy nem fogod megírni a háziját. Igen, megmondom neki. Alice, már megcsináltad a házimat. Vagány vagy. Nem fogom megcsinálni a feladatodat. Mit mondtál? Azt mondtam, hogy többet nem fogom megírni a házidat. Azt hiszed, hogy elkezdtél lugni Milával, és akkor most olyan vagány vagy? Így van. Menj innen, te hülye, és ne is lássalak többet. Alice, te mit csinálsz itt? Bujkálok Gélja elől. Ha megtalál, akkor rátoltam. Meddig fogsz itt bujkálni? Amíg Gélja le nem nyugszik. Felejtsd el, senki sem mérges rád. Csukd be az ajtót gyorsan! Hé, láttad Alice? Nem, szerintem a könyvtárban van. És akkor ki van most a mosdóban? Ott felújítás van. Tényleg megjavítják a lefolyót? Ha láttad Alice-t, akkor add át neki, hogy kerestem. Ja. Na látod? Nem tudsz örökké bujkálni, valamit ki kell agyalnod. Már gondolkodtam rajta. A könyvben az szerepel, hogy szükségem van egy fiúra, aki megvéd. Végre normális könyveket olvasol. Most arról olvasok, hogyan legyünk kedvesek egy fiúval. Ehhez nincs szükséged könyvre, hanem baráti tanácsra. Gyere, segítek! Először is mondd el, hogy melyik srác tetszik neked. Szerintem Chuck vagy Phil. Akkor Chuck vagy Phil? Nem tudom, egyformák. Oké, akkor nagy lépésekben fogunk haladni. Fel kell hívnunk az összes srác figyelmét, ebben pedig a piros rúzs fog segíteni. De hát a suliban nem viselhet sminket. Felejtsd el, a suli nem akadályozhat meg abban, hogy fiút találj. Figyú, te biztos vagy benne, hogy a tanácsod a segítségemre lesz? Te meg Archie még mindig nem vagytok együtt. Kus, különben rosszul viszonzom. Remek! Nem tetszik, szerintem nem illik hozzám. Csak nem vagy hozzászokva. Ez minden, amire szükségem van? Persze, hogy nem. Meg kell őrizned a testtartásod, és magabiztosabbnak kell lenned. Remek! És itt is van az első áldozat, szóval tedd próbára a képességeidet. Gyerünk, csap le rá! Nem állok készen. Gyerünk, nem nehéz! Hello, Phil! Szia! Ügyelj a testtartásodra! Jól vagy? Igen, persze. Bókolj neki! Olyan fehérek a fogaid. Köszi, Alice. Mi van az ajkadon? Törölnek, biztos pizzás maradt.
Ajaj, rosszabb, mint gondoltam. Mindent úgy csináltam, ahogy mondtad. Furán viselkedtél, hát nem tudod, hogy kell flörtölni? Flörtölni? Persze, értem, tanítani kell téged. És mit csináljak, hogy a srácok megkedveljenek? Először is tanulj meg pislogni a szemeiddel. Próbáld meg. Oké, inkább ne. Tessék, húzd fel. De hát én nem hordok platformos cipőt. Hát, meg kell szoknod, így a lábaid hosszabbnak tűnnek, és jobban észrevesznek a fiúk. Kelj fel, sétálj! Félek, hogy nem tudok ebben a cipőben sétálni. Nincs benne semmi komplikált, csak sétálj, ahogy szoktál. Menj csak! Ne nézz le, csak előre! Oké, most egyenes vonalban sétálj. Nem fog sikerülni, le fogok esni, és el fogok törni valamit. A szépség áldozatot követel. Meg kell tanulnod, különben nem fog menni. Ez így jobb. Gyorsabban tanulsz. Esetleg van arról is egy könyv, hogy hogyan kell cipőben járni? Felejtsd el a könyveidet. Az élet megtanít mindenre. Készen állsz. A továbbiakban csak gyakorolni kell. Most menj a srácokhoz. Szia csak, hogy vagy? Alice, ma olyan magas vagy. Ez az új cipőimnek tudható, betetszenek? Nem igazán szeretem az ilyen cipőket, inkább a stílusos tornacipőt. Én is ezen a véleményem vagyok. Akkor miért vetted fel? Nem is tudom. Gyerünk! Hogy tudtam, hogy nem fog beválni a tanácsod? Ez csak, és ő nem ért a szépséghez. Tudod, én többet nem fogok rád hallgatni, a saját praktikáimat fogom bevetni. Sok sikert! Figyú, tudom, hogy szeretsz boxolni. Igen, elég kemény vagyok. Riportot készítek a boxolókról, és szeretnék egy interjút adni egy profival. Akkor jó helyre jöttél. Csak olyan menő vagy, szeretnél a fiúm lenni? Mit beszélsz? Leszel a fiúm? Van egy remek ajánlatom, megosztom veled az ebédemet, és megírom neked az ellenőrzőket. Hát nem rossz ajánlat, elfogadom. De neked meg kell védened az aklatásoktól. Semmi kérdés. Látod, simán megúsztam cipő nélkül. És hogy csináltad? Csak követtem a könyvben leírt tanácsokat. Mit akart, Elis? Ma olyan furcsa volt. Képzeld, járunk. Jártok? Komolyan? Igen, segíteni fog az ellenőrzőkben, én meg megvédem. Ez menő, én is lennék a fiúja. Hát figyültesse, ő már az enyém. És ha nem? Gondolj bele, Elis együtt van Csákkal. Mila. Ugyan, minden olyan hirtelen, még nem is kavartatok. Csak vannak közös témáink. Nem tudom elhinni, hogy valaki Alice-szel akar járni. Kus Leona! Miért? Azt mindenki tudja, hogy Alice egy hülye és senki sem szereti. Leona finoman szólva Alice itt ül. Phil, mit csinálsz itt? Nekünk lánybúcsunk van itt. Azért jöttem, hogy a suli legszebb lányával beszéljek. Hát mit szeretnél? Gyorsan mondd. Beszélhetnénk négy szem közt. Gyerünk! Na, meg vagy győződve? Kiderült, hogy Alice-nek több rajongója van, mint Leonának. Ne légy röhelyes, mindig sok rajongóm van. Hát akkor hol vannak? Kussolj már! Miről akarsz beszélni? Azt hallottam, hogy csak a fiúd. Igen, mi ezzel a baj? Én szeretnék a fiúd lenni. Hát nem is tudom, már megegyeztünk Csakkal. Bebizonyítom, hogy jobban járnál velem. Hát mit mondott, mondd el! A fiúm akart lenni. Oszta, örülök neked! Látod, működnek a könyvtanácsai. Talán valamikor majd én is olvasok egy könyvet, de nem most. Phil küldött nekem egy virágos képeslapot. Vagy esetleg küldött egy videót, ahol elmondja, hogy elvitt randizni? Ugyan, szerintem ez cuki. Sose higgy a szavaknak. Igazi tetteket követelj, ne képeslapot. Igazad van, meg is írom ezt neki. Hello, Gellia, miért vagy ilyen mérges? Nem versz meg? Nem téged. Akkor ki lesz a szerencsétlen? Alice, a tanárom egyest adott miatta. Szegény Alice, nem irigylem. Miért dobzultok ott? Nyitva van a terem, gyertek be. Láttad Alice-t? Láttam, Mila és ő hamarosan jönnek. Végre, Alice egész nap szökik előlem. Aggódsz az egyes miatt? Ne aggódj. Leona, elő kell készítenünk a táblát az órára. Bajban vagyok. Gélja a falra fog kenni. Legyél nyugodt.
Menj innen, a te lustaságod miatt kaptam egyest. Igen, hagyd békén. Alice-nek van egy védelmezője. Azt akarod, hogy téged is megüsselek? Menj innen, amíg biztonságban vagy. Nem hagyom, hogy Alice megsérüljön. Azt a Alice-nek már van barátja. Szállj le róla, rendben? Mindkettőtöket megütlek. Mi történik itt? Semmi, csak csacsogok itt a fiúkkal. Gyere a tanterembe, korán kezdjük az órát. Ahogy emlékeztek, mára egy verset kellett megtanulni. Ki lesz az első? Elmondhatnám én. Dél, váratlan, de persze, gyere. Ezt a verset Alice-nek, a barátnőmnek szánom. Dél, ez annyira cuki. Alice az én barátnőm. Mindenki tudja, hogy jobb vagyok nálad. Mit mondtál? Mi van? Ők most Alice-en veszekednek. Álmodok? Ne szórakozz Alice-szel, jó van? Te ne szórakozz! Elég volt, mindenki foglaljon helyet. Elég volt már a költészetből. Alice, úgy néz ki, mindenki utánad futkos. Észrevetted, mi? Leesett az állam. Mondd már el, mi a titkod? Csak követtem a könyv utasításait. Milyen könyv? Miért kérdezed? Hát nem magamnak, hanem egy barátomnak kérdezem. A könyv a barátomnak kell, tetszik neki egy lány, vagyis egy fiú, és szeretne randizni. Akkor ezt a könyvet odaadhatod a barátodnak, én már kiolvastam. Odaadom neki. Remélem, a könyv segíteni fog abban, hogy megszerezzen Nikát. Amíg Alice-nek is sikerült, akkor tuti, hogy nekem sikerül. Mit olvastok? Nem rád tartozik. Hogyan lehet a másik kedvében járni? Kudja, miért olvasod ezt? Én mindenképp kedvellek. Tudod, épp az előbb láttam Alice-t, ahogy rajtad röhög, mert kettest kaptál. Mi? Hova ment? Gyorsan mondd. Hát, talán a könyvtárban, vagy a kantinban. Hát akkor vigyázz, Alice. Először tudd meg, hogy mi érdekli a másik feledet. Hogy nem jöttem rá magamtól? Semmit se tudok Nika tanárnőről. Ki kell találnom valamit. Rágó, kulcsok... Kúzja, te lopsz a tanárnőtől? Félreértesz engem, én csak nem lopok. Akkor mit turkálsz a tanár táskájába? Az a lényeg, hogy szeretném, hogy kedveljen, de ehhez tudnom kell, hogy mi érdekli. Neked bejönnek a tanárok? Ugyan, én abba voltam, hogy ezt már mindenki tudja, Géjet kivéve. Akkor te talán tudsz róla valamit. Tudom, hogy szeret olvasni, és sokat lóg a könyvtárba. Tudom, hogy szeret olvasni, szereti Puskint és Harry Pottert. Köszi, csajok. És tudjátok, hogy mi érdekli még? Tudom, hogy jár jógára. Így van. Szupi, azért a jógáról még tudok valamit. Köszi, most már tuti az enyém a tanárnő. Nika kisasszony, mit csinál? Amint láthatod, olvasok. Ó, én is szeretek olvasni. Tényleg? Sosem gondoltam volna. Első ránézésre zaklatónak tűnhetek, de igazából egy könyvmoly vagyok. Milyen érdekes, és ki a kedvenc íród? Puskin. Nikolaj Puskin? Igen, nagyon szeretem. Én is. Mi a kedvenc könyved? Az enyém a Pókember. Nekem is a Pókember. Ő a kedvenc szuperhősöm. Puskin nagyon jól megírta. Igen, az biztos. Láttad az utolsó filmet? Esetleg eljönni a moziba? Nem, én nem szeretem a filmeket. Túl hangos és sötét van. Én is utálom a filmeket. Igazad van, bénák. A könyvtár ezerszer vagányabb. Örülök, hogy hasonló gondolkodású emberre találtam. És milyen írókat szeretsz még? Szeretem a Harry Potter könyveket. Ő a legmenőbb író. Tuti sokat olvastál. Fogadjuk, hogy már az egész könyvtárat újraolvastam, és hogy jógával is foglalkozom. Mekkora véletlen, én is jógázom. Ha szeretnéd, akkor mutatok neked egy vagány pószt. Nemrég tanultam. Nem szükséges, elhiszem. Semmi probléma nincs, megmutatom szívesen. Mik ezek a hangok? Úgy néz ki, Kúzja kiabál. Kúzja, jól vagy? Mi történt? Csajok, hívjátok a mentőket! Úgy néz ki, Kuzia eltört a kezét!
Mekkora tökfej? Mondd meg Alice-nek, hogy tegye bele a könyvet. Húzja, kelj fel, úton van a mentő. Luna, te vagy a felelős, én megyek Uziával. Igen, megmutatta magát a lány előtt. De együtt mentek a tanárral. Végül is, majdnem randi. Alice, szeretnél velem játszani a konzolon? Azt hittem, hogy Phil-lel fogsz játszani. Minek nekem, Phil? Van barátnőm, az fontosabb. Hé, te megint nyomulsz a barátnőmre? Nem a barátnőt, hanem az enyém. Elment az eszed? Skacok, ha így viselkedtek, akkor nem fogok randizni egyikőtökkel sem. Bocsáss meg, királynőm. És ne hívj így. És hogy kell viselkednünk? Ahogy szoktál is, és majd én kiválasztom közületek, hogy kit szeretek jobban, és ne nyomj. Értettem. Phil, játszunk. Srácok, szerintetek ki passzol jobban hozzám? Phil vagy csak? Hello mindenkinek.